Drága Linikém, nagyon-nagyon imádlak téged, nagyon sokat gondolunk rád, Laci is, én is, sokat beszélgetünk rólad, nagyon-nagyon szeretünk, és szeretném, ha a nyáron tudnánk találkozni. Most látod, nagy munkába vagyok. Igen. Diót pucolok. Igen. Mit mondjak neked, drága életem még? Mit mondjak? Mit mondjak? Mit mondjak még? Én? Mit mondjak, édesem? Az minden, az... Puszilom a fiúkat. Igen. A Jánt. Igen. Ján, nagyon vigyázz a Linikére, kérlek szépen. Jan Isnes nagyon szereti Linike. Igen, nagyon-nagyon vigyázzál rá. És szeretnénk látni benneteket a nyáron. Gyertek! Nagyon nagy szeretettel várunk benneteket, mert tiszta szívből imádunk benneteket. Nagyon. Puszillak benneteket. Sokszor puszillak, sokszor. És a Laci is persze. Oké, köszönöm szépen, köszönöm Nagyon szépen. szívesen. Imád.